Sziasztok, Adri vagyok a Teléziától, és ma az textilek beavatásáról fogok beszélni, ami nem egy nagyon bonyolult, nehéz feladat, viszont egy kihagyhatatlan lépés a varrási folyamatban, ugyanis a textilek beavatása azt jelenti, hogy az anyagot végigvisszük egy mosási folyamaton, általában egy enyhébb verzió, mint amit egyébként ruhaként majd át fog élni, ugyanis a legtöbb anyag mosás hatására, a meleg víz hatására méretváltozáson mehet keresztül, és érthető okokból ezt jobb megtenni, mielőtt az anyagból bármit kiszabnánk, ugyanis eléggé kellemetlen meglepetések érhetnek minket, hogyha mondjuk összemegy az első mosásba a nehéz munkával létrehozott szép ruhadarabunk. Az anyagok beavatására két módszer van, a kézimosás, illetve a gépi mosás. Egyes források szerint mindent kézzel kéne mosni, de én amit lehet, az géppel szoktam, és ez eddig ilyen 80-20%-ban osztott meg a textilek között. Ez az egyetlen textilem van most, ami még nincsen beavatva, úgyhogy ezen fogok demonstrálni. Ez egyébként egy iLab textiles, eléggé nehéz, vastag anyag. Ugye az összetételét nem tudjuk, mivel az iLab textilbe nincsen semmi információ az anyagok összetételéről, viszont én szinte mindent ilyen 30-40 fokon szoktam mosni, ami igazából a pamuktól a műszálas anyagokig mindennek megfelel. És mivel ez egy nehéz anyag, ezért én ezt a gépben fogom mosni. Leginkább az ilyen nagyon könnyű, delikát, sérülékeny anyagokat szoktam kézzel mosni, és ezt demonstrálni is fogom egy dupla géz anyaggal. Menjünk is, és nézzük meg, hogy megy a kézimosás. Mivel nincs most ilyen nagy anyagom, amit kézzel mosnék, ezért kicsiben fogom demonstrálni a dolgokat. Nincsen sok eszközre szükség, kell egy edény, amiben belefér az anyagot, ezt szárazon mindenképp nézd meg, egy hőmérő, illetve mosószer vagy mosószappan, amit egyébként is használni szoktál. És persze kell egy anyag is, amit utána beáztatsz. Kezdjünk is neki. Rögtön, még a víz engedése előtt, vagy így az elején aktiváld a hőmérődet, hogy folyamatosan tud mérni a víz hőmérsékletét. Ezért is jó egyébként a testhőmérő, mert nagyon gyorsan reagál a hőmérsékletváltozásokra, és pont megfelelő erre a 30-40 fokos vízhőmérsékletre. Arra szoktam törekedni, hogy alapból a csapból olyan hőmérsékletű víz jöjjön, ami kell nekem, és szerintem így sokkal könnyebb egy konzisztens vízhőmérsékletet létrehozni. Hogyha beállt a hőmérséklet és elég víz van az edényedbe, ami kb. Ez a 2/3, ugye, hogy még az anyag is beleférjen, akkor leállíthatod a vizet, és jöhet az anyag bele a vízbe. Az anyagot folyamatosan engedd bele a vízbe, és közben nyomkod le a víz alá, hogy mindenhol átmossa, átérje, és hogyha nem tudná elfedni az anyagodat a víz, amikor az egész benne van az edénybe, akkor arra figyelj, hogy mondjuk ilyen félórás intervallumokban forgasd meg az anyagot, hogy minden részét elég ideig érje a meleg víz, hogy végül mehessen az anyag méretváltozása. Ennél a pontnál lehetne kicsit mosószappanozni, hogyha szeretnék, de egyébként ennek inkább a szagok eltüntetésében van szerepe, mint a méretváltozásban, arra hőmérséklet hat. A kézimosás akkor végzett, amikor a víz szobahőmérsékletűre hűlt, szóval, hogy már kézzel eléggé hidegnek érezzük, eddig kell várni, és ekkor tudjuk kivenni az anyagot. Ezután kézzel fogjuk kicsavarni az anyagot, ami a legnagyobb szívás része ennek az egésznek, és nyilvánvaló, hogy ha kézzel csavarunk, akkor nem tudjuk úgy kicsavarni az anyagot, hogy ne csöpögjön utána, ezért a telegetésnél erre majd figyelj. És akkor jöhet a másik módszerünk, ami a gépi mosás. Mielőtt beleraknád az anyagot a mosógépbe, előtte én szét szoktam rázogatni, hogy ne ilyen nagyon összehajtva kerüljön bele a gépbe, hanem széthajtogatom az egészet, szétrázom, és utána rakom bele a gépbe. Egyébként én csak az hasonló alapszínnel rendelkező anyagokat szoktam egybe rakni, ehhez például beraknék egy zöld alapon mintás anyagot, viszont egy kék anyagot már nem raknék be mellé. Én mindent mosótojással mosok, és az anyagok mellé is ezt szoktam berakni. Folyékony mosószerrel dolgozol, akkor nem kell olyan sokat rakni, mint egy rendes mosáshoz raknál, hiszen úgyis ki fogod mosni a kész ruhadarabodat, és ennek itt most nincs nagyon nagy jelentősége. A program beállításnál olyat szoktam választani, ami egy kímélő program, akár nálam ez a Delicat program, hogyha nálad van mondjuk kézimosás program, az is tök jó, és a lényeg az, hogy én igazából mindent 30 fokon szoktam mosni, mert akkor biztos, hogy nem lesz semminek baja, illetve a centrifugát azt mindig leállítom
a lehető legkisebb mértékre. Ez is szépen ki fogja vinni a vizet az anyagból, nem fog csöpögni, viszont így nem kockáztatod, hogy lebomlik mondjuk az anyag széle és tele szöszöli az egész mosógépet. Ha lejárt a mosógép, akkor pedig jöhet a teregetés. Ha kézzel mosom az anyagokat, akkor mindig ide terítem ki, mivel ez a zuhanytálca fölött van, így nem baj, hogyha lecsöpög. Ugye kézzel nem tudod annyira csavarni sajnos az anyagot, hogy ez ne legyen egy probléma. Hogyha neked nincs ilyen helyed, egyébként valami praktikus, nagyon sokszor használjuk, akkor terítheted ugyanúgy szárítóra az anyagot, és tegyél alá valamit, amire rácsöpöghet, akár többi rongyot, akár labort alá lehet rakni. Igazából a lényeg, hogy figyelj arra, hogy csöpögni fog. Igazából én ezt az anyagot nem is tudtam volna máshol kiteríteni, mert baromi hosszú. Látszik, hogy a másik fején is ugyanennyire elrúg. Ez az eddigi leghosszabb anyag, amit vettem, nem is emlékszem, hogy 4 vagy 5 méter. Mivel az I Love Textilbe vettem, ugye ott gyakran cserélődnek az anyagok, és nagyon megörültem, hogy végre találtam egy jó árnyalatú zöld, valószínűleg pamut anyagot, ezért gyorsan bevásároltam belőle. Nem is tudom még, hogy pontosan mi fog készülni. Hogyha nem lett volna ilyen nagy az az anyag, akkor erre az álló szárítóra terítettem volna ki, amit egyébként használni szoktam a géppel mosott anyagok esetén. Miután megszáradt az anyag, akkor jöhet a tárolás, mivel nagy valószínűséggel nem fogod egyből felhasználni az anyagot. Az első módszerem, hogy maradék kartonokra feltekerem az anyagot, és a kartonra pedig ráírom az anyag szélességét, és én azt ajánlom egyébként, hogy a hosszát is írd föl rá, hogyha alkalmazod ezt a módszert, mivel az is lehet, hogy 1 év múlva használod fel az anyagot, és már baromira nem emlékszel, hogy mennyit vettél belőle. Egyébként tárolom még így összehajtogatva is őket puffokba, meg egyéb dobozokba, de ezt a tárolást inkább a használtan vett, turiban vett ágyneműkhöz, lepedőkhöz, ilyesmikhez használom. Ami még fontos, hogy én az anyagokat közvetlenül a varrás előtt szoktam csak kivasalni, amikor már ki akarok belőle szabni valamit, és annyit szoktam csak kivasalni, amire szükségem van, mert igazából a maradék anyagot úgyis visszahajtogatom, és újra összegyűrődik a tárolás során, ezért nem érdemes feleslegesen vesződni ennek a kivasalásával. Ez volt minden, amit tudok az anyagok beavatásáról. Köszönöm, hogy megnézted a videómat, hogyha bármi kérdésed vagy hozzászólásod van, akkor írd meg a komment szekcióban, és nézd meg a többi varrással kapcsolatos tartalmamat is. Adri voltam a The Lazy Arts-tól, sziasztok!